A Magyarország Barátai Alapítvány minden évben Budapesten tartja világtalálkozóját. A MOBA által szervezett 340 fős közösség tagjai a világ 34 országában élnek, és a nemzetközi tudományos, művészeti, üzleti, illetve társadalmi élet kimagasló képviselői. A közösség tudásánál, kapcsolatrendszerénél, befolyásánál és közéleti súlyánál fogva világszerte tevőlegesen hozzájárul Magyarország ismertségének és megítélésének javításához. Néhány résztvevővel arról beszélgettünk, hogy miért fontos számukra ez a tevékenység. Elsőként az alapítvány kuratóriumának 2 tagját, Fodor István Széchenyi díjas villamosmérnököt és Megyesi Jenő jogászt, miniszterelnöki főtanácsadót szólítottuk meg. Ha valaki visszaemlékezik arról, hogy 2011-ben milyen mérhetetlen igazságtalan támadás érte a hazánkat, milyen sok olyan hír, kritika, ami alaptalan, és ez kint a nagyvilágban. Most ezt valamilyen formában kellene kezelni, vagy kellett kezelni. Arra jött létre ez az alapítvány, hogy a világban kint élő magyarokat, és ez a közös első körben, elsősorban híres, értékes, nagy tekintélyű magyarokat összefogja, segítsen őket információval ellátni, és segítségüket kérni arra, hogy mindenki a maga módján, a maga környezetében próbálja meg ezt a torz képet korrigálni, helyére tenni. Ezentúl persze rögtön találtunk másokat is erre az egész mozgalomra, hogy oly sok híresség van a világban, akiknek nem biztos, hogy mindenki ismeri az eredményét, sikereit, ezt összegyűjteni, ezt közzétenni, vagy ennek megfelelően azért szervezkedni, azért kiépíteni egy hálózatot, hogy ez az ország tényleg kapja meg azt az imást, legyen az a kép róla, ami valós és reális. Ez az év ugye a 60. évfordulója a 56-os eseményeknek, ez megjelent, hisz itt kezdődik el Magyarországon is, most kezdődött el ez a visszaemlékezés. Lényegében minden ilyen alapítványnak, minden ilyen mozgalomnak van egy természetes fejlődése. Most azt a fejlődési fokot értük el, hogy tudjuk a hatékonyságot növelni kint a világban, hogy tudjuk a hálózat erejét növelni, képviseletét növelni, és milyen módszerekkel tudjuk tágítani ezt a tevékenységet. Valami olyasmi, hogy most eddig mi dolgoztunk, mint alapítvány, és láttuk el információval tagjainkat, most fogjuk azt kérni, hogy ők is hozzanak aktív eredményeket, cselekvéseket, és mi erről tudjunk. Hát a Magyarországon élő fiatal számára az, hogy a világban elfoglalt helyünk, azt gondozandó, az nem egy teljesen természetes dolog, és hogyha ő majd kimegy netalántán valami miatt, mert hogy ki akar tanulni, vagy dolgozni, akkor ne csak a saját ügyével foglalkozzon. Figyeljen oda, hogy az ő környezetében, ahol ő él, dolgozik, tanul, ez a kép helyére kerüljön, ez a kép helyes legyen és korrekt legyen, amitől a nagyvilágban Magyarországra gondolnak, vagy Magyarországot megítélik. Hát a magyarság az én családomnak, magyaroknak ez a múltunk, és ez a jövőnket is meghatározza, mert amit ebben az országban születtünk, a hagyományunkat innen vittük a második hazánkba, de a szívünk az magyar, és továbbra is az anyatej az Magyarországról van. Hát az alapítvány próbálja összefogni az 5 kontinensről a sikeres magyarokat, akik ugyanolyan érzelmekkel viszonyulnak az óházához, mikor elhagyták, és próbálják kintről, ott, ahol élnek, a hazát, a nemzetet segíteni, ahogy ők tudják a saját körükben. Mi rendszeres kapcsolatban vagyunk a tagokkal, van egy blogunk, kiadványunk, úgy hívják Hungry Today, az heti 30 000 megkeresés van, tehát a kapcsolat folyamatos. A manapság már ők is könnyen tudják követni, hogy mi történik Magyarországon, mit látnak a kinti sajtóban, médiában, és ők abban segítenek, hogy egy fair és korrekt kép alakuljon ki Magyarországonról külföldön is. Hát én 11 éves koromban mentem külföldre, és nyilván a szüleimnek köszönhetem, hogy megtartottam a hagyományokat, a nyelvtudás, stb.
És az, hogy visszajöttem, az szerintem az bizonyíték arra, hogy a Magyarország továbbra is vonzónak kell, hogy legyen a fiataloknak, és hát remélem, hogy a magyarországi gazdasági helyzet szerintem javulóban van, hogy továbbra is vonzó lesz, és a fiatalok, akik talán kint tanulnak, ami hasznos dolog, de utána jó lenne, ha visszajönnének. A 2016-os rendezvénysorozat egyik fontos momentuma volt, amikor Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter az alapítvány 2 tagjának átadta a Magyar Érdemrend tisztikeresztje polgári tagozata kitüntetést. Lajta Ábel neurokémikus professzornak és Radda Istvánnak az ausztriai magyar szervezetek kerekasztala alelnökének. Nagyon fontos, hogy valaki valahova tartozzék, és valamivel identifikálja saját magát. És a magyar kultúra egy nagyon mély kultúra, nagyon meleg, régi, segítő, építő kultúra. És én azt mondom, hogy nagyon fontos nem egyedül állni a világon, hanem egy része lenni az emberségnek. És az, amit a magyar történelem tanít, és a magyar tudósok barátai próbálja továbbítani, egy nagyon fontos részét kelti mindenkinek az életében. Én tartozom valahova, van nekem egy múltam, és arra építem az én jelenemet. A magyarok, mint talán kevés másik, nem tartanak eléggé össze. Érdemes próbálni azt segíteni, hogy a többiek is mondják, nézzétek, ne veszekedjünk egymással, hanem segítsünk egymásnak. És az egész szellem az legyen, hogy ami nem érdemes valakinek ártani, még ha próbál neked is ártani, még akkor sem. És érdemes mindenkinek segíteni. Véglegileg azt fogja építeni a világot, és te is sokkal boldogabb leszel, hogyha mindig segíteni tudsz. Ez az az amit én az én apámtól és a többi magyaroktól tanultam, és amit én tanítok tovább az én gyerekeimnek. Az alapítvány egy remek ötlet volt, és egy nagyon sikeres ötlet, és azt hiszem, hogy még fog sokat építeni. Az, hogy mostan 56-ot hangsúlyozza, az egy nagyon fontos pillanat volt a magyar életben. Vannak mindig néha, hogy egy nemzet fölemelkedik, és megérdemli az elismerését ennek a ritka alkalomnak. És ezt hiszem, a magyarok nem kapták a hitelt azért, amit csináltak. És hogy most az alapítvány ezt hangsúlyozza, remek ötlet, és megérdemli. És én azt hiszem, hogy ezt mások is meg fogják érteni, hogy ez Magyarországnak egy fő pontja volt a hisz történelmében. A magyarság az nagyon sokat jelent, mert tulajdonképpen magyarnak születtem, édes szüleim magyarnak neveltek, a Pannonhalmi Bencés Gimnáziumba szintén magyar nevelést kaptam, és mikor 56-ban el kellett hagynom az országot, akkor ez a családi nevelés és a bencés nevelés egy olyan köpenyt adott nekem az útra, amit azóta is büszkén hordok. Csak azt tudom mondani, hogy itt Magyarországon, az igazi magyar hazában legyenek továbbra is, vagy még büszkébbek, és különösen arra való tekintettel, hogy az a 200 000 embernek a legnagyobb része nem a hazáját hagyta el, hanem a rendszert magát hagyta el. Tehát ezek az emberek, amit elértek, az tulajdonképpen a hazának is tették, ha nem mindenkinél annyira tudatos, de büszkék legyenek ránk, akik, mint magyarok, megpróbálunk sikereket hozni az országnak. Hosszú éveken keresztül, vagy évtizedeken keresztül a kinn élő magyarságnak nem volt olyan tudatos, hogy tulajdonképpen ez tükröződik aztán a hazai életre is. Tehát nekünk ez az alapítvány, amit 4 évvel ezelőtt Vizi Szilveszter professzor úr megalapított, én ezt nagyon lelkesen magamévá tettem, mert azok a kincsek, amik ott kint megvannak, az a több 10 000, 20 000, 100 000 magyarnak a terméke, mondjuk a terméke után, akkor ezeket össze kell gyűjteni valamilyen formában, mert az én barátom, azt ismerem, de a 3. helyen ülő embert azt tudom, hogy ugyan magyar, de nem ismerem,
ezt összehozni ebben az alapítvánnyal. Én mindig azt mondom, hogy volt egy ember, akinek volt egy víziója, és ez a víziós embert véletlenül úgy hívják, hogy vízi. Tehát ő valahogy megálmodta ezt, és tényleg nagyon csodálatosan, nagy felelősségtudattal megalapította ezt az alapítványt. Ha azt vesszük, hogy a mai Magyarország 3 legfontosabb jogi méltósága, vagy valahogy így mondják ezt idehaza, tehát államelnök, a parlament elnöke és a miniszterelnök mindegyik törődik velünk, és tudja, hogy itt vagyunk, és eljönnek hozzánk, és bátorítanak, sőt, megköszönik azt, amit esetleg egyesek vagy sokan tettek. Ez minket jobban motivál, hogy továbbra is legalább ilyen eredménnyel dolgozzon az a magyarság kint nyugaton. 2 hosszú ideje külföldön sikereket elérő professzor, Demény Pál György demográfus és Somogyi Árpád orvos azzal kapcsolatban osztotta meg gondolatait velünk, hogy mit jelent számukra Magyarország barátjának lenni. A magyarság számomra, én egy dolgozó ember voltam, és hát, ha nem 24 órát, napi 12 órát kellett dolgozni. És a dolgozás az bizony angolul folyt, kezdettől fogva. Az én angolom csak olvasó angol volt. Jól tudtam olvasni, de soha angolul én nem beszéltem. Úgyhogy az első évek a Graduate Schoolba, Princetonba nagyon nehezek voltak, de nagyon sikeresek, mert sokat dolgoztam. Mit jelentett a magyarság nekem? Erre egy különös választ tudok csak adni, az a magyar költészetet. Kitűnő tanáraim voltak középiskolában, először a piaristáknál, aztán a református kollégiumban Debrecenbe, és nagyon sok magyar verset tudtam kívülről. És ezekre gondoltam sokszor, idéztem is magamnak, meg volt egy 4 kötetes magyar vers gyűjteményem, és az jelentette számomra a magyar olvasmányt. Különben semmi magyar olvasmányom nekem évtizedekig nem volt. A 60-as évek vége felé készült, és édesanyám elküldte ezt nekem Debrecenből Princetonba. Őszintén szóval nem volt vágyam, hogy magyar sajtótermékeket olvassak egyáltalán, és hosszabb lélegzetű magyar könyvekhez nem jutottam, ez mind angol volt. A feleségem amerikai volt, és 2 gyermekem, lányom, fiam, 5 unokám, bizony csak elementary magyarságuk van, nem mondanám, hogy beszélnek vagy értenek rendesen magyarul. Úgyhogy ilyen szempontból ez nagyon szomorú nekem, de hát ez volt az egyetlen lehetőség. Én az akadémiának a kültagja vagyok már elég régen, és nagyon szoros kapcsolatokat ápoltam az elmúlt 20 évben magyar demográfusokkal, és van itt egy kitűnő intézet, Magyar Népességkutató Intézet, aminek van egy kitűnő könyvtára, és ezekkel gyakran működök együtt. Tehát például meghívtak nemrégen előadások tartására Pécsre, és azt mondták, hogy hát beszélhetek angolul, de bizony jobb volna, hogyha magyarul beszélnék, és ez 4 1,5 órás előadás volt, hát mondhatom egy jó teljesítménynek fogtam fel, hogy ez sikeresen lezajlott. Tulajdonképpen ez az én országom, ahol én születtem, ez a kultúra, amelyikben én felnőttem, ez a nyelv, amelyet én beszélek, és legtöbbször ez a nyelv, amin gondolkozom. Én nagyon örülök, hogy ennek az alapítványok tagja vagyok. Hát
ez önkéntesen lép be az ember. Ha nem lettem volna ezzel egyetértve, akkor nem tettem volna meg. De én mióta elhagytam Magyarországot, és ez már több mint egy fél évszázada, én mindig tartottam a magyar kultúrához kapcsolatot, és ápoltam ezeket. Úgyhogy ezért ez egy külön öröm, hogy barátokkal találkozik itt az ember, és minden alkalommal új barátokat is nyer a találkozók során. Hát minden esetre kapcsolatot kell tartani az országnak, ápolni kell a nyelvet, és ugye mindig, ha kapcsolatban van azokkal az emberekkel, akik hasonló területeken dolgoznak, akkor megtudja az ember, hogy milyen lehetőségek vannak, és akkor akik fiatalok, ugye először az új környezetbe bele kell élni magát. Az embernek akármilyen érdekes és akármilyen szép, az, aki azt mondja, hogy az könnyű, az nem mond igazat. Tulajdonképpen egy idegen környezetben, idegen nyelvvel azért sokkal nehezebben tud az ember megindulni, de sikerül. Minden esetre a magyar kultúrát és a magyar nyelvet az ápolni kell, és azzal mindig ez egy híd arra felé, hogy mindig az ember Magyarországra vissza tudjon térni.